Szeretettel köszöntelek benneteket, ma én mesélek nektek. A macska és az egér barátsága. Halljátok-e? Egyszer volt, hó nem volt. Volt egyszer, még az ánti világba volt. A macska meg az egér erős jó barátságban voltak. Hát, együtt járkáltak az utcán le és fel, karöltve. Az egér ott is lakott a macskánál, ő bizony bevállalta, hogy mos, főz, stakarít. A macska meg bevállalta azt, hogy ő bizony megszerzi a konyhára valót minden nap. Hát, úgy is volt. Éltek nagy boldogságban, megelégedettségben. Egyszer a macska befutott egy kamrába, és nem is hiszitek el, egy akkora bödön zsírt talált. Megyen haza nagy boldogan, s mondja az egérnek. Jaj, kicsi egér, nem is hiszed el, hol jártam. Egy kamrába akkora bödön zsírt találtam. Te, kell, hozzuk el. Jó lesz télire is, ha jönnek a nehéz hideg idők. Hát bizony, az jó lesz, mondja a kicsi egér. Hozzuk el ügyesen. Na, úgy is volt. Elhozták a bödön zsírt, s mind mondja a macska. Te egér, tudd meg, rossz helyen van itt te, ha megtalálja valaki. Vigyük jó helyre, ahol nem találja meg senki. Hát hova vigyük te? Hát tudod, vigyük be a templomba a szószék alá. Azt nem ismeri senki, s nem jár oda senki. Csak mi ismerjük, te meg én. Na, úgy is volt. Bevitték a bödönt, zsírt a templomba a szószék alá. Telt múlt az idő, s hát egyszer azt mondja a macska a kicsi egérnek. Te egér, ha el kell menjek keresztelőbe, az egyik komámnak megszületett a kicsi gyermek, és én kell keresztvíz alá tartsam. S hát, ha kell, menj, menjél, mondja az egér. Na, a macska nem is keresztelőbe ment, tudjátok meg, be a templomba a szószék alá, s a bödön zsír tetejét lenyalta. Megyen haza nagy, pockos, pocakosan, jól lakva, s kérdezi az egér. Jó, ismerzi, hogy most, mint volt a keresztelőn, te? Jaj, egér, akkora nagy mulatság volt te. S hát hogy hívják a kicsi gyermeket? Nem is hiszed el. Tudd meg, fölit nyalta. Fölit nyalta? S hát milyen bolondos nevet adtak te annak a te rokonjaid a gyermekecskéjüknek? Hadd el, egér, ne is isd a fejed rajta. Tehát múlt az idő, egyszer csak megint azt mondja a macska a kicsi egérnek. Te egér, ha megszületett a másik komám gyermeke, és ő is azt akarja, hogy én tartsam keresztvíz alá, ha kell, menjek. Na jó, ha mennyi, ha téged akarnak. Elment a macska, de nem a keresztelőbe, tudjátok, be a templomba, a bödön zsír felét lenyolta. Megyen haza, s a kicsi egér mind kérdezi tőle. No, no, beszélj már, hogy volt, s mint volt a keresztelőben? A macska szőre kifényesedve, bajuszkája is úgy, hogy a napocska meglátta, hanyat vágta magát rajta. Hát, nagy lakoma volt te egér, tudd meg, mennyit ettünk. S hát hogy hívják a gyermekecskét te? Hát, tudod, felit nyalta. Felit nyalta? És hát mind ilyen bolondok a rokonjaid te, hogy ilyen bolondos neveket adnak a gyermekecskéjüknek? Hát, ne is üsd a fejed rajta, egér. Így volt, így volt. Hát, telt múlt az idő.
Az egér erőst fogyott már ki az ételből, mit főzzön, és mint mondja a macskának. Ti macska, el kell húzzuk a bödön zsírt, mert nincs mivel főzzek, te tudd meg! Azt mondja a macska. Aj, te kicsi egér, hát ügyes vagy, nem kell még elhoznunk azt a zsírt. Jönnek még nehezebb idők is, azt mondja másnap a macska. Egér, megszületett a harmadik komám gyermekecské, és kell menjek keresztelőbe. Hát mi vagy te, hogy így hívnak téged örökké keresztelőbe? Hagyd el, egér, ha kell, menjek keresztelőbe. Na, a macska elmegyen bé a templomba, s kinyalta a bödön zsírt egészen fenékig. Megyen haza kigömbölyödve, jól lakva, és kérdi az egér. No, messzi, hogy volt, mint volt? Hogy hívják a gyermeket? Jaj, te egér, nem is hiszed el, milyen bolondos nevet adtak ennek is. Mind kinyalta lett a neve. Hát, a te rokonjaid is olyanok, mint a magyar emberek, te, tudd meg! Olyan neveket adnak a gyermekecskéknek, hogy megjegyezni nem tudják. Hajd el, egér, ne is üsd a fejed rajta. Hát, úgy elfogyott már a zsírja is, és minden az egérnek, amiből főzni tudott volna. Azt mondja a macskának, ő bizony elmegy a templomba, és meghozza azt a vödön zsírt. A macska el is megyen otthonról. Hát, a kicsi egér befut a templomba. Nézi a bödön zsírt. Abba a helybe tudta, hogy honnan vannak a gyermekecskék nevei. Na, felfújta magát mérgesen, mint a nagy békácska, s megyen hazas, keresi a macskát. Te mocsok, nem szégyelled magad, s mind megetted a zsírt. Akkor a macska feléje kapott az egérnek. Hagyd, de egér, fejezd be, mert nem lesz jó vége a dolognak, tudd meg! Az egér mind kezdett még ott replikázni. A macska nyúlott utána, megkapta a kicsi farkát, és alig bírt kiszaladni a markából, be egy kicsi lyukba. Na, tudjátok meg! S hát azóta erősen haragszanak egymásra. A macska az egérre, és az egér a macskára.